Nem veszed észre, hogy egymásnak ugrasztanak minket, és elterülik a lényegről a figyelmet. Folyamatban van egy új világrend kialakítás. Ez kell világpénz, világkormány, világ, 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 minden világ, csak hogy ne lásd őket. De nekik rád nincs szükségük. Rád, mint egyéniség, mint gondolkodó lény, nincs szükségük. Ezért megölik a lelkedet. Nem veszed észre, hogy egyre nehezebben kapsz levegőt, egyre kisebb a tér, amiben te szabadon érzed magad? Hát persze. Összecsapások, háborúk, egyik oldalon fizikai diktatúra, a másik oldalon lelki diktatúra. Az fizikailag uralkodik fölötted, itt pedig még a gondolat se lehet szabad. Persze megengedi, de ha nem olyan, mint az övé, neked annyi. Fontos, hogy kiszabaduljunk ebből a cellából, ebből a szorításból. Itt most már nem az a kérdés, hogy kereszténység, iszlám, judaizmus, ateizmus, izmusoknak végük van. Értékrendről van szó. Szabadítsuk föl önmagunkat és a vallásokat, felejtsük el, mint név, hanem hozzuk elő a bennük rejlő eredeti értékrendeket, ami egy és ugyanaz. Ne hozzuk elő, hogy ti mit csináltatok, muszlimok, ekkor meg akkor, te meg keresztények, mit csináltatok, amikor misszionáriusok voltak, meg kiirtották az majákat, inkákat, meg a többit, meg stb. Felejtsük el, mert Jézus nem tanította ezt, Mohamed nem tanította azt, mindenhol emberek voltunk, és elrontottuk. Volt, hogy nem, volt, hogy igen. De ma egy más szituációval, hogyha megint beleveszünk a részletekbe, és egymás torkát szorongatjuk, nem leszünk szabadok. Most egymás kezét kell megfognunk ahhoz, hogy felszabaduljunk. Felszabaduljunk a minket érő nyomás alól minden oldalon. Ehhez Isten kell. Mi már kevesek vagyunk ehhez. És most jön be az igazi vallásosság, amikor a vallás, mint szó, egyesül a hittel, mint tartalommal, és mi együtt fel tudunk szabadulni ebből a szorításból. Allah, most segíts! Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh!